tu szintelátom a szemét. Elmúlt, s ami elmúlt, sose szép, rá gondolni mégis gyönyörűség. Virággal, süteménnyel és vidám zenés műsorral köszöntötték az önkormányzati intézmények női dolgozóit néhány éve Bátaszéken. Bár az idei évben a járványhelyzet miatt nem volt lehetőség hasonló nagyobb volumenű program megtartására, az ünneplés így sem maradt el. Ebben az esztendőben a nőnapot is egy kicsit rendhagyó módon tudjuk megünnepelni, hiszen nincs arra lehetőség, mint hosszú évekkel ezelőtt, hogy egy kis műsorral kedveskedünk is, személyesen adjuk át a virágot, és egy kicsit el tudunk beszélgetni a hölgyekkel. Ebben az esztendőben egy más megoldást kellett választani, és a férfi kar összedugva a fejét úgy döntött, hogy egy kis üdvözlőkártyával és egy cserepes virággal lepjük meg a hölgyeket az asztalukon. Többek között az összes önkormányzati intézményben dolgozó, a város által kitüntetett, illetve a képviselők és a bizottság női tagjai kaptak nőnap alkalmából üdvözlőkártyát. Ezzel szeretnénk köszönetünket kifejezni, azért, hogy vannak nekünk. Ugye hosszú évek óta, vagy talán évszázadok óta kutatják a férfiak, hogy vajon mi kell a nőnek. És hát ha a világ bármely pontján, vagy akár Tolna megyében ezt megkérdeznénk a hölgyektől, valószínűleg számtalan variációt és választ kapnánk, de néhány dolog valószínűleg összecsengene ebben a megkérdezés során. A hölgyek valószínűleg nagyon vágynak szeretetre, megbecsülésre, biztonságra, és a mai világban, amikor ezer millió gonddal kell nekik is megbirkózni, azt gondolom, hogy ezekre nagyon nagy szükségük van, hiszen egyszerre kell helyt állni nekik nőként, anyaként, édesanyaként, nagymamaként, sőt, hát a munkájukon is elvárjuk azt, hogy maximálisan teljesítsenek. Így azt gondolom, hogy nagyon nagy köszönet illeti a hölgyeket. Nem csak ezen a napon, de ezen a napon mindenképpen a figyelem rájuk összpontosul, és hát így próbáltuk őket köszönteni. A Nemzetközi Nőnap a nők iránti tisztelet és megbecsülés kifejezésének napja, amit 1917 óta világszerte, hazánkban pedig 1948 óta minden évben március 8-án tartunk. Ez a nap eredetileg a munkásmozgalmi eredetű, a nők egyenjogúságával és szabad munkavállalásával kapcsolatos demonstratív nap volt.